Üdvözlök minden kedves nézőt, itt az Ikrin, és a mai napon elkezdünk egy teljesen új sorozatot, ami Brawl Stars lesz, és az lesz a neve, hogy Only 1000, hogy az összes karakteremet fel fogom pusolni 1000 kupára ebben a sorozatban. Ez persze nem egy részes sorozat lesz, meg hát ezek eléggé ritkán fognak jönni, mert ugye megvágom, meg ugye ahogyan haladok, az is sok idő azért, meg minden, meg ezek hosszú videók lesznek, úgyhogy tartsatok velem. Rarity alapján fogok menni. A mai videóban 300-ig pusolom fel a karaktereket, vagy 2 vagy 3 videóban. Általában ilyen fél órás, vagy 3 órás, vagy néha 1 órás videók lesznek. Szóval tartsatok velem. Na, itt is vagyunk az első menetben. Barleyval fogjuk tolni. Hát ugye bármilyen tolhatod a karakter, mert mondjuk egy Barleyt, mondjuk most vegyük fel a Barleyt, nem fog Brawl-ban pusolni. És hogy most akkor őt feltolom 300-ra, és majd jelentkezek. És akkor, hogy na, az első meccset meg is nyertük, 249 kopán van a Barleym, akkor elkezdem felpusolni, és majd jelentkezek. Na és hát itt van a második winnünk is, látjátok, most már 258 kopán vagyok, akkor menjünk is a harmadikat. Hát igen, nem lehet mindig nyerni, itt van az első lózom is, gyorsan ezt itt akkor beklémeljük, ezt a 100 kreditet, meg a 10 gemet, tehát hogy nem lehet mindig nyerni, és ja, akkor most ezért megyek egy pár meccset, 300-nál jelentkezem. Haladunk, már 280 kupa. Akkor menjünk is a menetet. Na most úgy döntöttem, hogy ezt a meccset most nektek, mert ugye már lassan 387 kupán vagyok jelenleg most Barley-kával, és azért azt közben elmondanám, hogy ez a videó ez csak egy betekintő, tehát hogy itt nem fog, de hogy ez a Barley push-sal ez most véget fog érni, hogy ez csak egy ilyen betekintő, egy ilyen úgymond előzetes, mint a filmeknél, és utána tényleg beindulnak a részek. Tudom, hogy ez ilyen skibidi hangzik, hogy beindulnak a részek, de menő, de én ezt szeretném megcsinálni. Úgyhogy amúgy sem szeretnék egy 2 perces videót kirakni, úgyhogy most ezt az utolsó 2 vagy 3 meccset megmutatom. Na. Halt. A mai sia is halt. Jó, egy emótát. Jó, egy ilyen kis szexi spray. Még egyszer elnyomjuk magunkkal is, hogy kaptunk egy kis boostot. Speed boostot pontosabban. Ez brutális angol tudásom. Amúgy németes vagyok, szóval írjatok a kommentben németül mondatokat is, ha tudom, meg látom. Ha tudom, akkor megválaszolom nektek. No, látjátok, 287 kupán voltam bele. Úgyhogy az az ötletem támadt, hogy szólós órában lekempelem. Ezt nem akarom, hogy lássátok, szóval most majd jelentkezek. És hát, ott van a szeretett 300 kupa. Nagyon köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Én Zikrin voltam, és nem akarok ilyen hamar elköszönni, még beszélgessünk egy picit. Ezután következő részben Rózát, Jessie Ticket, Cart, Jackie meg Gust fogjuk felpusolni.
Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!